Öreg diákok éneke. Csendes nyári estéken, a bihari mezőkről, mintha dalt hozna a szél. Már zöldelnek a rétek, messze van már az a fagyasztó hideg tél. Olyan szépen szól az ének, ott messze, mintha emberek járnának. Mintha a ballag már a vén diákot hallanám, mintha olyan dallamot dalolnának. Messze már régen az iskola, a valamikori diákokat oda csak emlékek kötnek. Az élet országútján az öreg diákok rendben énekelve hazafele mennek. Fogják egymás kezét, a szemük még fénylik, a bőrük napszitta hiányos. Ma már nem jár olyan gyorsan a lábuk, mint az a valamikori táncos. Tekintetük előre néz, és olyan szépen énekelnek, a dallam szívből való. Néha megállnak, néha megpihennek, és az nekik már nagyon is jó. Dalolják az élet dalát, könnyen megy, mosolyukkal egymásra néznek. Ezzel a dallammal az utódaikhoz üzenetet adnak, hozzájuk is beszélnek. Az életről szól a daluk, a hangja, a színe a szívükből jön, szeretet van benne. Olyan jó is lenne, ha az énekük az utódaikhoz bizony el is menne. Énekelnek, az arcuk tiszta, már nyugodt, régi diák életről regélnek. Sietős a mondani valójuk, mert naplemente előtt szeretnék, ha hazatérnének. Az életük poros, göröngyös, kacskaringós útját ők nehezen járták. A valamikori iskolájukat olyan sokszor a társaikkal álmukban is látták. Együtt indultak útnak, fiatalságuk teljében. Bizony már 60 éve annak. Sokat küzdöttek azóta, és ők is, mint az örök vándor, az útjukon vannak. Az élet, mint a nagy énekmester, sokszor adta nekik a leckét. Ha fals hangot fogtak is néha, azért megtanulták végül az élet törvényét. Visszatértek az iskolájukba, a tanáraikhoz szépen beszéltek. Elénekelték nekik, hogy az életük útján mi is az, amit elértek. Azon az úton, mely számukra ki volt jelölve, sok volt a göröngy, a buktató. Nem olyan volt bizony, mint egy szépséges, völgyben lévő kék vizitó. Van, akinek a szerencse megfogta a kezét, és magával jó irányba vitte. A másik meg ebből kimaradt. Hát bizony az élet sokszor, de nagyon megverte. Az úton, melyen mentek, a balsors sok társat az örök diákok közül kivett. Ettől aztán a kedves, a lelkes kórus dala nem is kissé megtöretett. Nélkülük mennek tovább, de énekelnek, ameddig csak tudnak. Megmutatták így az életnek, hogy a szívükkel is egymáshoz közel vannak. Mennek mégis az örök diákok előre, bár nem olyan hangos már a daluk. De az életük lényegét, szépségét azért megértjük, és szívesen is hallgatjuk. Lassan, lassan, de egyre fogy a kórus. Átveszik tőlük a maradók a dallamot. Látni már szemükben a könnyet, mint a szép mezők füvén a harmatot. Szépséges fiatalságról énekeltek, meg arról, hogy mit is tanultak. Száll az énekük arról, hogy a volt iskolájuktól ők mit is kaptak. Kár, hogy olyan messze van a diák élet, bohóságával, értékével.
már csak emlékeikben van meg, vagy éjjel látják a csillagok fényével. Álmodni indul a sok öreg diák ilyenkor, velük jár a hold ezüst szépségével. Álmukban nevetnek, diákot játszanak annak teljes szenvedélyével. Ott rohannak, viccelnek újra abban a régi, kopottas iskolában. De amikor jön a reggel, már komolyan ébred mindegyik az ágyában. De még megy előre az öreg diákok maroknyi serege. Az életük el nem tört. Egyre kevesebben értik őket, arcukról a bihari szél az, mi izzadságot letörölt. Mennek tovább, már egyre fogy a csapat, de mint a gyöngy, egyre szebb az énekük. Meg nem állnak soha, hiszen tudják mindannyian, hogy ez az ő életük. Messziről szép énekszót hallok, de már egyre halkul. Ott öreg diákok mennek. Majd egyszer felszállnak a bárány felhőkre, és a földieknek onnan énekelnek. Megjárták útjukat. Olyan szépek, annyira szeretni valóan emberiek voltak. Mindazoknak, akik érteni akarták őket, tiszta, éteri, szép dallamot adtak. Álmukban ismét újra beülnek a régi padokba, és újra iskolát játszanak. Vidámak lesznek ismét, és tanulnak, viccelnek, tanároknak leckét mondanak. Az utódaik pedig szépen emlékeznek rájuk, és majd velük együtt énekelnek. Hogy szeretetüket kimutassák, vidámságukkal hozzájuk sokszor útra is kelnek. Még daloljatok, öreg diákok, még tietek az élet, megtanultátok szeretni. Kéz a kézben énekeljetek tovább, mert olyan jó volt veletek együtt lenni. Megmutattátok mindazt, amiért érdemes élni, és példák is lettetek. Bár csak a volt iskolátok rólatok beszélne sokáig, ahol ti valamikor éltetek. Nézd meg az őszi bihari tájon a szépséges naplementét, a bársonyos estét. Egy régi-régi diákseregről mondanak mindenkinek mindig is mesét. A meséje, mintha átjárná az egész tájat, mintha mindenkihez szólna, varázslatos estén. Egy elszállt, vidám időről szóljanak azoknak az öreg diákoknak a nyelvén. Volt egyszer egy osztály, megjárta az útját. Kesernyés, édes dallamot daloltak. Lassabbak lettek mára, olyan jól megállták a helyüket, sok értéket adtak. Bihari emberek gyerekeiként e tájhoz hűségesek voltatok, és ide visszajártatok. Majd beszél rólatok e tájnak az estéje. Köszöni, hogy az utódok szemébe fényt loptatok.